Sziasztok, én Elektromaster vagyok, és a mai videómban be szeretném mutatni, hogy hogy lehet ideiglenes lámpát létesíteni, akkor ha mondjuk tönkrement a villanyunk, de a konnektorban még van áram. A szükségletek hozzá kell egy fekete, meg egy kék vezeték, tehát egy fázis és egy nulla vezeték. Kell hozzá egy izzófoglalat, most én ezt így szétszedve mutatom be. És kell hozzá egy konnektorba való dugó, amit most én ilyet találtam itthon, ez szlovák szabványnak megfelelő dugó, ez is nekem most megteszi, mert nem földelt konnektorba dugom bele, de földelt konnektorba ez nem fog belemenni. Tehát most ilyen jutott nekem. Ja, meg persze egy izzó, hogy világítson, illetve jól jöhet még a fázisceruza is, a tapétavágó, vagy valamilyen más vezetékhegyezőkés, vagy valami más, egy fogó, és egy szigetelt csavarhúzó. Jó, én ezt házilag oldottam meg, szigetelő szalaggal. Szóval, kezdhetjük azzal, hogy a konnektort kicsavarozom. Tehát, remélem jól látszik. Igen, jól, egészen jól. Szóval ezt én így szétszedtem. Főcsavart azt eltesszük, mert még kell az összerakásnál. Ilyet fogunk találni, tehát van két csavar, ahova majd be kell csatlakoztatni a vezetékeket. Ezt félre rakjuk. Most viszonylag rövid vezetékkel dolgozok, mert csak bemutatás célt szolgál a videó. Tehát ugye itt az izzófoglalatnak az alja, belefűzzük ebbe a mind a kettő vezetéket. Így. Hadd legyenek ezek kint. Összesodrom őket, mivel sodorterű vezetékek. Most jön képbe tehát az izzófoglalatnak a belseje. Mondhatjuk úgy a fő izé. Szóval itt van egy középső, tehát itt a középső, ahova az izzónak ez a része fog érintkezni. Úgyhogy ebbe kell kötni a barna vezetéket, tehát a fázist. Bele is dugom. Ez egy elég régi izzófoglalat. De a célunknak megfelel, végül is csak gyors áramot akarunk biztosítani. Tehát megfogjuk, és jó erősen megszorítjuk, nehogy később kontaktus hiba lépjen fel, ami nem lesz jó kimenetű. Tehát a nullát pedig a másik oldalba, a másik létesíthető vezetékbe vagy vezeték helyére kötjük be. Na. Ezt is szintén meg kell húzni, szintén olyan erősre. Miután meghúztuk, ezt visszahúzzuk, és beillesztjük a szükséges helyre. Ezután a fő fedelet rácsavarjuk erre, és nagyjából a foglalatunk készen is van. A fázis vezetéket, a barnát, ami néhány helyen fekete is lehet, ketté vágjuk. Ez azért szükséges, hogy bele tudjuk kötni a kapcsolót is. Kapcsolót nem mondtam el, hogy szükséges, de mert nem is létfontosságú, az elhanyagolható belőle. Csak akkor ilyen bedugós, kihúzós alapon fog működni. Tehát miután kiblankoltuk a vezetéket, tehát kihegyettük, akkor egy ilyen B16-os kis megszakítót vettem hozzá, ahova tehát megy az áram, a kimenetelhez kötjük, tehát felfelé. Ezt igazából egy normális kapcsolóval kéne megcsinálni, de nekem ilyen nem volt otthon, úgyhogy ezt is jó erősen visszacsavarozzuk. Rendben. Tehát így néz ki nagyjából. Így. És amit levágtuk, tehát a vezeték másik oldalát pedig az aljába kötjük bele. Tehát ott az aljának is a hely. Hoppá, ez gyárilag egy kicsit. Nem gyárilag, de rosszul lett blankolva. Kész is vagyok. Tehát ezt a vezetéket szintén kiblankoljuk. A blankolás igazából kihegyezést jelent, tehát hogy
burkolatot leszedem a vezetékről. Tehát úgy hívjuk, itt a két kimenetünk. Elvágom itt, de ezt ne csináljátok, mert tehát én csak azért vágom el, mert hosszabb lett a vezeték egy kicsit. Szóval most pedig a következő a feladat. Tehát most itt van, ugye, ezt meglazítjuk egy kicsit jobban. Most a dugóba kell beleszerelni. Áthúztam itt rajta az egyik vezetéket. Sodort vezetéket mindig befelé kötjük, mert arra húz a csavar. Sodort erő könnyebben kilazul. Tehát igazából én nem szeretem ezt rajta, akkor én ezt most gyorsan kicsavarom belőle. Szóval miután ezt kiszedtem, így sokkal egyszerűbb lesz belekötni. Fázis és a nulla, tehát a kék és a barna, tehát felcserélhető, de a legjobb, hogyha a kéket jobb oldalra, a barnát pedig bal oldalra helyezitek, mivel általában a legtöbb konnektort úgy kötik, és akkor fogja a barnát, tehát az áramot zárni a kapcsolótok. Tehát így néz ki a két vezeték meghúzása után. Egyik se jön ki, ezt mindig ellenőrizzétek. És ezután jön az összerakás ennek is. Tehát a dobozfederet fedébe belefűzzük. Tehát belefűzzük és rácsavarozzuk vissza. Így. És most jön a próba. Ja, meg még valami. Belecsavarozom az izzót, és jöjjön a próba. Tehát így néz ki, és ha a kapcsolót felkapcsolom, akkor világít a lámpa, ha pedig bekapcsolom, nem világít. Világít, nem világít. Készen vagyunk. Sziasztok!